Áldott az Atya és Fiú és Szent Léleknek országa most is, mindenkor és örökön öröki. Békességben könyörögjünk az Úrhoz. Amennyi békét és lelkünk üdvösségéért könyörögjünk az Úrhoz. A tisztes áldozó fogságért, a Krisztus szerinti segítő fogságért, az egész egyházi rendért és a népért könyörögjünk az Úrhoz. Ezen községet, minden városon, községet is vidéket, és azok alakú hívekért könyörögjünk az Úrhoz. A levegőkért kedvező mérséget ért a földeminek bőséget és békességes időkért könyörögjünk az Úrhoz. A hajózó, utazókért, betegekért, fárzókért, foglyokért, sárszorulásáért könyörögjünk az Úrhoz. Hogy mentse meg minket minden aggódástól, akkor egy szükségtől könyörögjünk az Úrhoz. És őrizd meg minket, Isten, a te kegyelmeddel. A legszentebb, legtisztább, legazdorúcső királynénkat, az Isten szülős mindenkor szűz Máriát, minden szentekkel együtt említvén, önmagunkat egymást, egész életünket, Krisztus Istenünknek ajánljuk. Minden dicsőség, tisztelet és imádás, Atya és Fiú és Szent Lélek, most is mindenkor és örökkön örökké. Amen. Thank you.
ismét és ismét békességben könyörögjünk az Úrhoz. Oltalmazd, ments meg, könyörülj és őrizd meg minket Isten a te kegyelmeddel. Legszentebb, legtisztább, legáldottabb dicső királynénkat az Isten szülés, mindenkor Szűz Máriát, minden szentekkel együtt említvén, önmagunkat, egymást, egész életünket, Krisztus Istenünknek olyan jó. Mert tied a hatalom, tied az ország, az erő és a dicsőség, Atya és Fiú és Szent Lélek most és mindenkor és örökön öröki.
meg minket, Isten, a te kegyelmeddel. Tisztább legáldottabb dicső királynkat, az Isten szülő és mindenkor szűz Máriát, minden szentekkel együtt említvén önmagunkat, egymást és egész életünket Krisztus Istenünknek ajánljuk. Mert jóságos és ember szerető Isten vagy, és téged dicsőítünk, Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké.
szent vagy te mi Istenünk is, Téged dicsőítünk, Atya és Fiú és Szent Lélek, most is mindenkor is örökön öröki. Békesség néked, bölcsesség, figyelme szék! Alleluja, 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 alleluja! Bölcsesség, igaz szívük, hallgassuk a Szent Evangéliumot, békesség, minnyájatoknak! Lukács evangéliumának olvasása. Figyelme szív! Mondd az Úr tanítványainak, aki titeket hallgat, engem hallgat, és aki titeket megvet, azt veti meg, ki engem küldött. Visszatért pedig a 72 örömmel mondván, Uram, míg az ördögök is engedelmeskednek nekünk a te nevedben. És mondá nekik, láttam a sátánt, mint villámot az égből esni.
Íme hatalmat adok nektek a kígyók és skorpiók megtapodására, és az ellenség minden ereje fölött, és semmi sem fog nektek ártani. Mindazáltal ne azon örüljetek, hogy a lelkek engedelmeskednek ti nektek, hanem örüljetek, hogy a ti neveitek be vannak írva a mennyekben. Azon órában Jézus örvendezve a Szent Lélekben mondá, hálát adok neked, Atyám, mennek és földnek, Ura, hogy elrejtetted ezeket a bölcsektől és okosaktól, és kijelentetted a kisdedeknek. Úgy van, Atyám, mert így tetszett neked. Tisztában, kedves testvérek, főtisztelendő atyák, kedves tévénézők! Nagy szeretettel köszöntöm minnyájukat, minnyájatokat mai búcsúi ünnepen, amikor az angyalokra irányul a figyelmünk, és az ő közbenjárásukat kérjük. Az angyalokra irányul, akik nagyon tisztán és világosan látják, hogy mi az ő dolguk, tisztán látják az Úristen színről színre, és folyton megtalálják, hogy tulajdonképpen mi az ő feladatuk ebben a világban. Egyszer gyerekek álltak valahol egy felnőttel, és azt látták, hogy nem messze tőlük egy férfi és egy nő, hát hangosan vitatkozik. És megkérdezte a felnőtt a gyerekeket, hogy mit láttok ott a túloldalon, mi történik most. És a gyerekek ugye elkezdték mondani, azok veszekednek, azok nagyon nem szeretik egymást, utálkoznak. Sorba jöttek a válaszok, míg egy kislány azt mondta, hogy ők nagyon szeretik egymást, csak nem tudják kifejezni az érzéseiket. Hát ez egy érettebb kislány volt, de megfogalmazott valamilyen nagyon nagy igazságot, azt, hogy az ember pár tud szeretni, az ember pár nagyon szeretne harmóniában élni, de milyen sokszor mégsem tudja megfogalmazni, szavakba önteni azt, amit meg kellene fogalmaznia. Hányszor fordul elő, hogy családokban férj és feleség olyan nehezen tudja elmondani, hogy mi a nehézsége, de nagyon sokszor az örömöket is nehezen tudják megfogalmazni, megosztani a másikkal. Az angyalok nagyon világosan látják, hogy mi az ő dolguk. Karácsony éjszakáján megfogalmaznak egy mondatot, ami gyakorlatilag jellemző az egész angyali karokra. Azt mondják, dicsőség a magasságban Istennek, és békesség a földön, a jó akaratú emberekben. Dicsőíteni az Isten, aki a mennyekben van, és békességet kívánnak itt a földön élő embereknek, nekünk. Hát ha megkérdezünk valakit, hogy vágyik-e arra, hogy békességben éljen, valószínű nem azt fogja mondani, hogy nem, ő mindenképp békétlenségben szeretne élni. Ez a vágy ott van az emberben, de azért, hogy ez megvalósuljon, ez néhány dolgot azért meg kell tenni. Először is meghívni az Istent az életünkbe, teret engedni az ő számára a hétköznapjainkban. Tudjuk azt, hogy némely angyalok vétkeztek, fellázadtak az Isten akarata ellen, ugye ők lettek a gonosz lelkek. Tudjuk azt is, hogy Mihály fővezér győzedelmeskedik a gonosz lelkek felett. Jézus maga mondja, láttam a sátánt, mint villámot lehullani az égből, de azért ezek a gonosz lelkek ma is kísértik az embert. Nagyon egyszerű felismerni, hogy mikor jelennek meg gondolatainkban, vagy érzésvilágunkban ezek a gonosz lelkek, meg az ő kísértéseik,
hiszen mindaz, ami ellentétes az Isten szeretetével és békéjével, az nagy valószínűséggel ott tőlük jön. Milyen sokszor nem képes az ember elhinni, hogy meg tud valamit csinálni, és megfogalmazza, én erre képtelen vagyok. Pedig, ha őszinték vagyunk, akkor sokkal nyilvánvalóbb lenne egy olyan mondat, hogy én ezt nem akarom megtenni, mert ez nehéz. Én nem akarok minden vasárnap ott lenni a templomban, mert az nehéz. Ugye fel kell kelni. Pedig pihenhetnék is, mert én is megérdemlem a pihenést. Nem akarok minden nap imádkozni, mert nincs rá idő. De talán nem is akarok minden nap időt találni az Istennel való közös együttlétre. Nem akarok türelmesebb lenni az anyósomhoz, feleségemhez, férjemhez, szüleimhez, sorolhatnánk, mert ez kényelmetlen, ez áldozatot igényel. Pedig Jézus elmondja, hogy aki utánam akar jönni, az tagadja meg magát, és vegye fel a keresztjét. Krisztus követésében bizony az embernek néha vállalnia kell a nagyobb cél érdekében, hogy ezt a békességet magáinak is, környezetének, szeretteinek tudhassa, bizony ezért néha áldozatokat kell hozni. És nyilvánvaló, hogy az Isten más és más áldozatot vár el mindnyájunktól, hiszen más és más élethelyzetekben, körülményekben vagyunk. Mihályt, akinek a neve jelentése ugye azt sugallja, hogy Istennél nincs nagyobb, mert ezt jelenti az ő neve, hogy ki olyan, mint Isten. Mihályt úgy ismerjük, mint védelmezőt, mint harcos mennyei seregek vezérét. Gábor, aki Isten ereje, ő hírnök, aki közvetíti az Isten akaratát. Ott van Rafael, aki Isten orvossága, aki gyógyít. Tehát látjuk azt, hogy az angyalok más és más feladattal, talán így is fogalmazhatnánk, más és más személyiséggel bírnak. Nagyon fontos megtalálni, hogy az Istennek mi a feladata a mában, az én számomra. Olyan szépen tudjuk imádkozni a mi atyánkban, hogy legyen meg a te akaratod. De ahhoz, hogy az ő akarata teljesedjen, az én személyes életemben is, hát ahhoz nekem fel kell ismerni az atyának az akaratát. Ha megfigyeljük Jézus életét, számára mindennél fontosabb volt az atya akaratának a teljesítése és a véghez vitele. Mert az ő földi életében sem volt mindig egyszerű megvalósítani az atyának az akaratát. És ki tudja mondani a Getsemáni kertben, hogy ne az én akaratom legyen, teljesüljön, hanem a tied. Hát kedves testvérek, az angyalok képesek arra, hogy támogassanak minket a jó céljaink megvalósításában, hiszen minnyájunknak van őrangyala, védő angyala, aki ott kísér minket, buzdít a jóra, de ez nélkülünk nem megy. És bizony, ha ezt a mondatot úgy megforgatjuk a szívünkben, és átszűrjük egy picit a lelkünkön, meg a gondolatainkon, megnézve, hogy hogy is néz ki egy hetünk, hogy dicsőség a magasságban Istennek és békesség a földön a jó akaratú emberekben, azonnal látni fogjuk, hogy milyen feladatok vannak, és milyen tettekre hív engem mindenható Isten. Olyan gyönyörű az, hogy a világ látható és egy láthatatlan oldalára oszlik. És a látható és láthatatlan világban egyaránt működnek az angyalok, és egyaránt buzdítja, küldi őket az Isten, hogy tevékenykedjenek. Ha rátekintünk arra, hogy gyakorlatilag milyen gyümölcseinek kellene, hogy legyenek az én életemben az Istennel való kapcsolatomnak, akkor szintén számos gyümölcsre találunk
de ahhoz egy fának növekednie kell, hogy gyümölcsöt tudjon adni. Úgy világos vagyék a ti világosságotok az emberek előtt, hogy látva a jó tetteiteket, dicsőítsék az Atyát, aki a mennyekben van. Talán ha üzenhetnének nekünk az angyalok, ők is ezt mondanák. És ne féljünk beismerni, alázattal megállni a mindenható Isten előtt, beismerni mindazt, ami eltávolít tőle, vagy ami eltávolít a másik embertől. Beismerni azt, amit nem tudok megfogalmazni az Istennel szemben sem, vagy talán évek, évtizedek óta hangolom magam arra, hogy végre megnyugjak, de mégsem jutottam el még odáig. Talán évek óta szeretnék rendezni egy kapcsolatot, vagy valakitől bocsánatot kérni, vagy valakinek megbocsájtani, de képtelen vagyok erre. Számos példát hozhatnánk, egy biztos, az Istennek a segítségét kérjük, és őt hívjuk meg az életünkben, őt dicsőítjük, és a békesség embereivé, vagy mondhatnánk úgy is, békesség szerző emberekké igyekszünk válni, vagy ha már azok vagyunk, akkor azok maradni, akkor biztos vagyok benne, hogy az Isten ezt megáldja. És minél több teret, helyet adunk át az Istennek a szívünkben és a lelkünkben, annál kevesebb hely marad minden más számára. Mert kicsoda olyan, mint az Isten. Azt a helyet, azt az örömet, amit ő tud elfoglalni és ezzel nekünk ajándékozni az életünkben, adjuk neki, nyújtsuk oda a számára, és ismerjük fel, hogy mi az ő akarata itt a mában. Amen. Mondjuk mindnyájan teljes lelkünkből és teljes elménkből mondjuk. Mindenható Urunk, Atyánk, Istenek, kérjük téged, hallgass meg minket és könyörüljön. Esedezünk még hozzád, Urunk, Istenünk, hallgasd meg imádságunk, könyörgésünk szavát, könyörű jelenlevő áldozó papokon, szeretteiken, ide zarándokolt híveken, ezen egyházközség hívei névnapjukat ünneplő Mihály szolgáidon, Mária, Tímea, Péter, Andrea, családjukon, születésnapját ünneplő Erzsébet szolgálódon, Eliéz, Istvánon családján Irén, Mihály, Mihály, születésnapját ünneplő Éva szolgálódon, német családon, Annán is családján, kegyelmeddel is, irgalmasságoddal is teljesítsd összes jó kérelmeiket, bocsásd meg minden szándékosan, akaratlanul elkövetett vítkeiket, add, hogy kedvesek legyenek imádságaik és irgalmas cselekedeteik, a te felséged királyi szék előtt. Oltalmazd őket minden látható és láthatatlan ellenségtől, minden incselkedéstől, bajtól, aggodalomtól és betegségtől, adj nekik egészséget és hosszú életet, mondjuk mindnyájan, Urunk, hallgass meg minket is, könyörű! Oh.
tekintsd egy szemekkelembe szeret uralkodó megemlített szolgáidra, igazokból távol levőkre is hallgass meg hitel felajánlott esedezéseinket, mert magad mondád, higgyétek, hogy mindazt megnyeritek, amit imádkozva kértek és meg lesz nektek, és ismét kérjetek és adatik nektek. Azért mi is bár méltatlanok bízva irgalmadban kérünk téged, add a te kegyelmedet szolgáidnak és teljesítsd jó kívánságaikat, őrizd napjaikat békés, csendes, egészséges és hosszú életben, mondjuk minnyáján gyorsan hallgass meg minket és kegyesen könyörülj. Lelkek és testek orvosa meghatott és töredelmes szívvel esedezünk hozzád is sóhajtva kiáltjuk, gyógyítsd Mihály szolgált fájdalmait, valamennyi betegeink fájdalmait, orvosod lelki és testi szenvedéseiket, s mind könyörületes, bocsásd meg minden szándékosan akaratlanul elkövetett vétkeiket, gyorsan emeld fel őket betegségükből, kérünk téged, hallgass meg minket és könyörülj! Akarod a bűnös halálát, hanem hogy megtérjen és ilyen kegyelmez Mihály szolgádnak, betegeinknek is, könyörülj rajtuk irgalmas, tiltsd el a fájdalmat, távolíts el minden szenvedést és betegséget, enyhítsd a hideget és hűséget, terjeszd ki hatalmas kezedet is, mint Jairus leányát, betegség ágyából emeld fel, stedd őket egészségessé, kérünk téged, hallgass meg minket is, könyörülj! Thank you.
létezik meg az Úristen az országában, most is mindenkor és örökökig. Yeah.
jelezzük, hogy a szent áldozat a békességben fölajánljuk. Jézus Krisztus malasztja az a Isten szeretete és a Szent Lélek üdöltetése legyen mindnyájatokon. És
legszentebb, legtisztább, regáldottabb dicső királynénkért, az Isten szülő és mindenkor szűz Máriáé. Közöltetését kérvén önmagunkat, egymást, segíts életünket, Krisztus Istenünknek olyan jó. Minket,
Atya és Fiú és Szentlélek, most és mindenkor és örökkön örökké. Oh.
kimezzen rajtaitkat elmét a gyorságot, és ülöket a megviszódok. Üdvözlés Isten, te népedet, és áld meg a te örökségedet! Istenünk öröktől fogva, most és mindenkor és örökön örökké. Megszentelésünk és Téged dicsőítünk, Atya és Fiú és Szent Lélek, most is mindenkor és örökön öröké. Mert minden jó adomány és minden tökéletes ajándék felőről van, leszállam tőled a világosság Atyától. És téged dicsőítünk, imádunk, s neked hálát adunk, Atya és Fiú és Szentlélek, most is mindenkor és örökkön örökké. Amen.
egészséget, békességet, áldást, számos boldog éven át. Szerető Milán és Nyilus püspököinknek adjunk erőt, egészséget és áldást, számos boldog éven át!
ő kegyelmével és ember szeretetével, mindig most és mindenkor és örökön öröki. Dicsőség néked, Krisztus Istenünk, a mi reménységünk, dicsőség néked. Dicsőség az Atyának, és Fiúnak, és Szentléleknek, most és mindenkor, és örökön öröki, amen. Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, Uram, irgalmaz, adjárás, Uram. Krisztus igaz Istenünk, az ünnepi szám anyának, Szent Dicső, mindenek felett dicséretes apostoloknak, aranyszerű Szent János Konstantinnak, hogy főpüspökének, boldog Tudor fölszentelt vértanúnak, Szent Mihály fűvezérnek és az összes mennyei seregeknek, kiknek említjük, tiszteljük, kiknek tiszteletére Szent Egyház épült, Szent és Istenhegységű atyáinknak és minden szenteinek esedezései által, könyörüljön rajtunk és üdvözítsen minket, mint jóságos és ember szerető.